Hölgyeim a hatos pályán Izbergő. Néhány helyben hallottam, hogy belügyelő, hallhatjuk ezt most részében is. Next, please, ladies and gentlemen, please do not use the horns during the start. Please do not use horns during the start. Thank you. Hölgyeim és uraim, a biztatásokat köszönjük, de a rajt pillanatában semmit így. This race is a late course, so that's the open course. This is the second test so far this season. The opponent with the freestyle player games is from 3:48.57 in April in Saint-Tropez in France. Hölgyeim és uraim, mindkét versenyzőre hívattal a figyelmüket. A 4-es pályán néző francia Raúl, aki versenyen vezet, valamint a Auditánia idejétől érkezett David Barrier, aki ugyancsak az esélyesek között szerzett. Úgyhogy az 5. helyen fordul. Referencia de los 3:49.92 como mejor marca hecha por el Hospital Odyssey de Marsella anterior y los 400 libres más o Következő szakon 383 méter után francia Raúl vezet, Izbergőnek 1 pillanat biztatás. menos